Na sziasztok! Szeretnétek megismerni a mai videóban a blues és a rock and roll hazáját? Akkor gyertek ma velünk a Tennessee-beli Memphisbe! Most már Arkansasból jelentkezünk egy 272-es üzemanyagkúttól. Igen, és hogyha látjátok, leugrott a borosta a számról, illetve az arcomról, és ennek az az oka, hogy tegnap fogadást kötöttünk a Mercivel, hogy meddig fogunk eljutni. Én azt mondtam, hogy bőven tovább leszünk Texarkanából, és tovább jutunk Texasból is, tehát simán sokkal többet meg tudunk tenni, de sajnos nem én nyertem, így a fogadás tárgya az volt, hogy akkor meg kell, hogy borotválkozzak ma reggel. És nem jobban néz ki? Most mondjátok meg. Írjátok meg kommentbe. Ezt majd ti eldöntitek. Nézzétek meg, milyen pedánsan lemossa az egész autót. Igen. Tiszta legyen ám! Kilássak! Lemossam a felnéket is? Szerintem egy motormosást kérnék, nyissam az elejét? Aha, létszik. A neve veszélyes. És ez itt már, ahol most vagyunk, Memphis, ahol nem csak a várost ismerhetitek meg, hanem a rock and roll történetét. A 20. század második felében született meg ez a műfaj, ami blues, country és más műfajok keveredéséből jött létre. Az 50-es évek Amerikájában ez a műfaj nagyon hamar elterjedt a fiatalok körében, és ez a hely itt a Sun Studio, ami jelentősen befolyásolta ezt a műfajt. Sam Phillips alapította meg ezt a stúdiót, ahol olyan legendás előadók rögzítették dalaikat, mint Johnny Cash, Carl Perkins és Elvis Presley. Samnek az volt a víziója, hogy olyan tehetséges előadókat támogasson, akinek van egyedi stílusa. Elvis a Mississippi állambeli Tupelóban született, és 19 évesen jött ide, és ebben a stúdióban akart felvenni egy demót, ekkor találkozott Sammel. És Sam természetesen azonnal felismerte benne a tehetséget. Itt indult be neki a zenei karrierje, és több mint 30 filmben is szerepelt ezután. Amerika királyaként is emlegették, és most, hogy ezeket tudjátok, induljunk el a következő helyszínünkre, ahol nagyon sokat zenélt. És akkor mielőtt elindulunk, itt van 2 darab bakelit lemez, amin a híres tehetségek, illetve együtteseknek a felvételéről tanúskodik, mint például a U2, Ringo Starr, Elvis Presley, ugye, Johnny Cash, szóval vannak. When Billy comes round, you better run for cover, or he's gonna keep you up all night. He's gonna take you out and get you lit and call your brother. You're in a playhouse and a fight. He'll leave you knocked down, sitting crying for your mother. And when you're on the ground, he'll pick you up and say, have another boy. You better run for cover when Billy comes around. When Billy comes by, better hide your money. Sikerült leparkolnunk itt a Beale Streethez közel. Nagyon szerencsénk volt, mert egy helyet találtunk az utcán. Amúgy meg parkolóházba lehetett volna még leállni, de azt képzeljétek el, hogy $30 kerül. Az rohadt drága. Igen, úgyhogy itt meg $1 szépen megállunk egy órára, viszont kicsivel tovább tartott, és szerencse is kellett hozzá, hogy találjunk helyet, de megvan, úgyhogy menjünk és járjuk körbe itt a Beale Street környékét. Igen, de nézzétek meg, ilyen villamosok járnak itt, szerintem ezek nagyon jól néznek ki. Nagyon ilyen régi hangulatot kölcsönöznek. Marha jó. But nothing ever stopped me from dancing.
Itt van a trollinak a megállója, tök jól néz ki ez is szerintem. Neked mi a véleményed? Nekem is nagyon tetszik. Kellemes hangulatú eddig a város. Látszik, hogy minden a zenéről szól. És egy kicsit olyan érzésem van, mint Miamiba, ugyanis brutál fűszag van, annyira, hogy már én is egy kicsit kezdek tőle bekábulni, esküszöm, annyira, úristen, annyira tömény. És nézd meg, drágám, hogy itt vannak a csillagok az utcán, itt van például Tom Jones előtted, a lábaid előtt hever, Mills Brothers, ők ilyen énekesek. Énekeseknek a csillagjai vannak. Na, megtaláltad a Tony Curtis? Igen, itt van mögöttem. És most olvastam utána, hogy ezek énekesek és színészek, akik itt ebben az Orpheum Színházban játszottak, vagy pedig előadtak valamit. Na és itt van a Beale Street, ami miatt ide jöttünk. Nézzük meg, hogy hogy néz ki. Sajnos itt a szobor körül tele vannak hajléktalanokkal. Hát ide vannak települve, de a király, az a király marad. Na gyere, hamupipőke! Felpattanunk? Itt is van egy tök hintó. Hol volt? San Antonio tele volt ilyenekkel. Naplementébe értünk ide, de kétségkívül este van marha jó hangulata, és ezek a fények, ezek a zenék, amik kiszűrődnek a különböző ilyen bárokból, az leírhatatlan. És ez jelenleg itt a Beale Street és a kis utcáskák, amik hozzá kapcsolódnak. Ez itt Memphisnek a híres zenei negyede. Ez a negyed egyébként inkább a bluesról és a soul típusú zenékről a híres, viszont Elvis Presley is innen Memphisből származott, és itt a környéken adott is elő különböző zeneszámokat, viszont ő inkább a rock and rollban és Viszont ő a rock and rollnak a királya volt. És pedig szerintem menjünk a következő helyszínünkre. Tudod, hogy mi az? A Graceland, gyerünk! Azért, ahogy így sétálunk, azt el kell, hogy mondjam, hogy nem a legtisztább város, nem? Nem a legtisztább művészváros. Ez van, ezt így kell szeretni, így kell elfogadni, de egyébként nagyon jó. Igen, nagyon jó hangulata van a városnak, főleg itt ennek az utcának, amin végig sétáltunk. Oda érdemes elmenni. Szóval megérkeztünk most ide Gracelandbe, ami a királynak az otthona volt. Itt volt egy hatalmas nagy birtoka neki, itt tárolják a különböző emléktárgyait, a háza itt van bent, itt vannak a repülői, itt vannak az autói, mindent meg lehet nézni, és itt lehet leparkolni, ez itt egy hatalmas nagy parkoló, és olyan nagy ez a terület, képzeljétek el, hogy egy busszal visznek körbe téged, mi viszont most már későn jöttünk, úgyhogy erre nincs lehetőségünk. Amúgy, hogyha ilyenre szeretnétek benevezni, akkor $160 per fő, és az olcsóbb jegy az pedig $80 per fő a felnőtteknek. Időben úgy kell számolni, hogy 3-4 órát is igénybe vesz ez a rövidebb tárlatvezetés. Ott van a busz mögötte. Aha, ezzel lehet körbe menni. És addig bemegyünk ide a Welcome Centerbe, megnézzük azért, hogy is néz ez ki. Igen, és még mindig nagyon sokan vannak, annak ellenére, hogy már elvileg bezárt az épület. De a karácsonyi díszek már kint vannak. Szóval ez itt Graceland, ami Memphisnek az egyik legikonikusabb helyszíne. Nagyon sokan látogatják évente,
látjátok, hogy még mindig, annak ellenére, hogy zárva van, még mindig nagyon sokan tengenek, lengenek itt. Mi is ide jöttünk most, mi is tengünk, lengünk, és ezt itt Elvisnek a halála után alakították át múzeumnak, úgyhogy tárva nyitva van a nagy közönség előtt. Amúgy a király itt halt meg Memphisben. Ez egy érdekes történet, mert gondja volt a szívével, meg ugye sokan tudták, hogy gyógyszereket szed, drogozik is, de viszont szívinfarktusba halt meg, mégpedig úgy, hogy egy nagyon méltatlan helyzetben, ugyanis WC-re akart menni, és annyira erőlködött, hogy szívinfarktust kapott. Jó, azért én nagyon sajnálom, hogy nem tudtunk bemenni, hogy már ugye idáig eljöttünk, és ez nem jött össze, de van ilyen. Hát, ja, fáj a szívem azért, mert azért itt neki az autóit megnézni, ami engem a legjobban érdekelt volna, meg úgy azt, ahol lakott, azt a házat, az fantasztikus lett volna. És azt ne felejtsük el, hogy most egy déli városban vagyunk, ahol jelen volt régen a rabszolgaság, és ezért ezek az afroamerikaiak közösségekbe tömörültek, összefogtak, és ez a mai napig látszik, hogy elég sokan vannak azért itt a városban, és a mai napig azért elég erős az összetartás. Amúgy nekünk kifejezetten nincsen bajunk velük, nem volt semmi ilyen, de azért tudjátok, hogy ők milyenek, azért így odaszólogatnak, hogy hé, mizu van, neked is ugye odaszólogattak, meg beszóltak nekünk, hogy mi van ikrek, mert ugyanolyan fősünk van, meg hát ilyenek, tudjátok, hogy milyenek. Nincs velük semmi gond, egyszerűen csak jókedvűek. Ők másképp élik a világot, más szemmel látják, mint mi. Szóval ez az, ami nekünk a mai napunkba belefért, így megállás közben Memphisből. Azokat néztük meg, ami minket érdekelt főleg, és reméljük, hogy azért ti is érdekesnek találtátok ezeket. Amúgy ez is egy tipikus amerikai város. Ugyanúgy épül fel minden város, vannak éttermi részek, vannak művészi részek, üzleti negyedek, és ugye a lakóövezetek. És itt is külön vannak bontva, hogy a szegények, a középosztálybeliek és a gazdagok. És akkor srácok, irány tovább északnak. Gyertek velünk! A harbor sadness I can't shake. Na mit szólsz? Mit csinálsz ott? Világít az autónak a lámpája folyamatosan, és próbálom mindent bezárni. A szobához mit szólsz? A szoba fasza. Na látod. Mindjárt leveszem a táskát, és csak idegesít, hogy világít a kocsi. Menjél le! Tegnap ugye Decaturben aludtunk, és már itt vagyunk Chicagóban, azért tegnap az a 9 órás út így egyhuzamba elég hosszú volt még. Estére, nem is tudom mikor értünk oda? Fél 12-re. Igen, fél 12-re, aztán aludtunk egy kicsit, és akkor így végig gondoltuk a tegnapi napot, hogy azért nekünk ez a Graceland egy kicsit csalódás volt. Sokkal jobbnak képzeltük el a környéket, sokkal gazdagabbnak, ahelyett meg szemetes volt az utca, és a környéken
csak afroamerikaiak laktak. Nem tudom, hogy abban az időben, mikor Elvis élt, akkor milyen lehetett a környék, de hát nagyon kíváncsi lennék rá, és gondolom, hogy te is. Igen, én is az lennék. És most egy másik helyszínen vagyunk, már is Chicagóban. Azt a következő videóban fogjátok látni. Ha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, kolompoljatok, írjatok nekünk kommentet, ha kérdésetek van, bármivel kapcsolatban írhattok nekünk természetesen, és válaszolni fogunk rá. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!